Messze-messze 7 országon túl, az óperenciás tengeren innét, volt egyszer egy király, és annak 3 szép lánya. Azt mondja a király egyszer ennek a 3 leánynak: no, leányok, menjetek el az erdőbe eprészni, és amelyik több epret szed, annak adom a veres szoknyámat. Elmennek a leányok, szedik az epret nagy szaporán. Mikor délfelé járt az idő, letelepednek egy fa alá, és összenézik, hogy melyik szedett több epret. Hát a legkisebb egyedül éppen annyit szedett, mint a másik 2 egybevéve. Bezeg lett irigykedés. Már most a kisebbiké lesz a veres szoknya. Azt mondja a legnagyobbik leány: gyertek, lányok, szedjünk még egy kicsit, ennyivel úgysem mehetünk haza. A legkisebb leány eleget erősködött, hogy akkor estére nem érnek haza, de a 2 nagyobb csak azon volt, hogy még szedjenek. Jól van. Elindul az erdő egyik részébe a 2 nagyobb, az erdő más részébe pedig a kisebb. De nem epret szedtek ezek, hanem megegyeztek, hogy megölik a testvérüket. Ha az övék nem lehet a veres szoknya, ne legyen a legkisebbé sem. Mindjárt felkeresték a testvérüket, megfogták, s hiába könyörgött, hogy inkább nekik adja mind, ami epret szedett, mégis megölték. Éppen mikor megölték, arra vetődött egy vakkoldós. Ennek elvették a hegedűjét, a kicsi király kisasszonyt bevetették, és azon módulag elrejtették a fa odvába. Hazamennek a lányok, és kérdik otthon: hol a testvéretek? Ők bizony nem tudják. Eleget mondották neki, ne kalandozzon félre tőlük. Ki tudja, talán eltévejedett, talán megölték az erdei tolvajok. Az alatt pedig egy szegény fáért megy az erdőre, és éppen azt vágja le, melyikbe a király kisasszony holttestét tették. Csak álmélkodik a szegény ember, mikor látja, hogy a fából egy hegedű pattan ki. Kezébe veszi a hegedűt, és a nyirettyűt elkezdi rajta taszigálni, mozgatni, ahogy éppen a cigányok szokták. Hát ez a hegedű nem csak hegedű, de énekel is. Mindazt énekli: lassan húzd, te szegény ember, meg ne sértsed gyenge karom nyirettyűje, király Erzsi hegedűje. Ennyi ördög a tavaros gyékja, dunnyog a szegény ember magába. Ez a hegedű bizonyosan meg van boszorkányozva. Én bizony elindulok vele, szerencsét próbálok, hát ha megfizetik ezt a csodálatos nótát. El is indul a szegény ember, végigkalandoz országot, világot, és annyi pénzt keresett, hogy egész vágás szekéren kellett utána hordani. Egyszer, amint menne, éppen annak a királynak a városába került, akinek a kisebbik leányát olyan istentelen módon ölték meg. Megáll a király palotája előtt, és hegedülni kezd. Meghallja a király a csodálatos hegedülést, kiküldi a kicsi inasát, hogy hívja be azt a muzsikást. Kifut az inas, hívja a muzsikást, de az azt feleli vissza, hogy ő bizony egy lépés sem megy, mert neki annyi pénze van, hogy a királynak sincs több. Visszamegy az inas, jelenti a királynak, hogy mit felelt a muzsikás. Hát mit csináljon? Kiment maga, és úgy kérte, hogy menjen be a palotába, s rándítson neki egy pár nótát. No, addig kéri a király, hogy bémegy a muzsikás egyet-kettőt, kongat a hegedűjén, aztán húzni kezdi. Lassan húz, te szegény ember, meg ne sértsed gyenge karom nyirettyűje, király Erzsi hegedűje. A
azt mondja a király. Hénye, de csodálatos nóta ez, hé! Odáll a két király kisasszony is. Ámulnak, bámulnak. Az egyik elveszi a hegedűt, s húzni kezdi, hogy vajon mit énekel neki. Lassan húz, te én hóhérom, meg ne sértsed gyenge karom. Veszi a másik leány, húzza, s hát ennek is azt énekli. Veszi a hegedűt a király, hát ennek már azt énekli. Lassan húzzad, édesapám, meg ne sértsed gyenge karom. Na ez bizonyosan ördöngőség. Már csak én is megpróbálom, mondja a királyné. Kezébe veszi, húzni kezdi, s hát a hegedű ezt énekli. Lassan húzzad, édesanyám, meg ne sértsed gyenge karom nyirettyűje, király Erzsi hegedűje. Ebben a minutában csak szétválik a hegedű, s kipattan belőle a kicsi király kisasszony. Olyan eleven volt, olyan szép volt, mint egy tubarózsa. Áj, szegény világ! Megijedt a két nagyobb leány, hogy mindjárt szörnyet ájult. A király s a királyné sírt a körömükben, hogy elsiratott leányuk ilyen csodálatos képpen megkerült. A két idősebb leány istentelensége is kitudódott most, és a király haragjában egy toronyba záratta őket halálig tartó fogságra. De a kicsi király kisasszony addig könyörgött az édesapjának, megkegyelmezett a gonosz leányoknak, és azótától fogvást békességben élnek, ha meg nem halt